Mert ebben az okostelefonban, ezekben az eszközökben nem csak egy számítógép bújik meg, hanem ezekben ott van egy kamera, egy fényképezőgép, amivel én videózni tudok, amivel mindenféle csoda dolgokat tudok csinálni. Ha nem találok ide, mert történetesen gőzöm sincs hol a Kazinczy utca, csak fölcsapom, és megnézem a térképen, hogy hova menjek. Elvesztem valahol? Szintén tud segíteni. Olyan lehetőségeket csomagoltak ebbe bele, amiket praktikus volna, hogy az oktatás során ki tudnánk használni. Eddig ugye dolgoztunk a tabullal, készített szófelhőt, megoldott már, akinek belefért az idejében néhány tankockát, és a következő feladat, az általatok ismert zenés feladat, 5 kérdés lesz, mind az 5 kérdés valamilyen módon a kiegyezéshez, a dualizmus korához kapcsolódik. Figyelj a kérdésekre, mert lesznek becsapós feladatok. Tehát ne egyből arra kattints, ami kapásból szerinted a helyes megoldás, hanem nagyon alaposan figyeld meg, hogy mire kérdezek. Jó? Nem sokáig lesz hal. 13 válasz. 8 másodperc. Még hiányzik egy válasz. 2 másodperc. But you had a chance to earn. You always feel hungry, but you never get to learn. You know which path is easy. You know. Én itt még voltam is. Harmadik! Azt kérem a 7. M-osztálytól, hogy ha bejelentkezett a tanulva, akkor a tanult leckék segítségével, amit átismételtünk, készíts egy minimum 5, maximum 8 szóból álló szófelhőt, ami a tanult anyagrészhez kapcsolódik. Szám is, lehet név is, lehet fogalom is. Segítségképpen adok nektek egy mintát, kivetítem a képernyőre, figyeld, hogy mit várok tőled. Nincsenek szavak, vissza. A megoldást jelző tábládat.
Középső padsorral folytatom. Jó? És ezt a maradék padsort egyből beolvasta. Andris is megvan. Nagyon jó, kipipáljuk. Nézzük a helyes megoldást. Kivetítem, és akkor